Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy az álhírek és a különböző internetes csalások készítői hogyan használják ki az érzelmeinket arra, hogy átverjenek minket. Hogyha valamiről döntenünk kell, tehát egy elénk kerülő hírről, hogy annak hihetünk-e vagy sem, akkor ugye kritikai érzékre van szükség, tehát a józan eszünkre van szükség ahhoz, hogy eldöntsük egy hírről, vagy bármilyen információról, ami elénk kerül, hogy az vajon igaz vagy nem. Tehát racionális gondolkodás. Hogyha viszont az érzelmeket fel tudjuk kelteni valamivel, akkor ki tudjuk kapcsolni ezt a racionális gondolkodást, és az álhírek meg a csalások készítőinek pontosan ez az egyik trükkje, hogy érzelmeket keltenek bennünk. Itt a nemzetiségek közötti feszültséget próbálja felkelteni. Ez a hír, hogy majd Trump és Putyin Orbán Viktorral együtt majd újra felosztják Erdélyt. Az érzelmek szerepe azért nagyon fontos, mert ugye a mindennapokban szükség van érzelmekre is, de különböző helyzetekben. Tehát amikor döntést hozunk bármiről, akkor ugye az érzelmi, meg az értelmi oldal harcol egymással. Tehát ugye belegondolunk abban, amikor szerelmesek vagyunk, akkor ugye az értelem, a racionális gondolkodás az egy kicsit háttérbe szorul, és a lélekköd elborítja az agyunkat, akkor szépnek látjuk azt is, ami nem annyira az. Na, ezt a hatást próbálják kihasználni az álhírek és a különböző csalások készítői is. Tehát az érzelmi rendszerünk az mindig rögtön automatikusan bekapcsol, a racionális gondolkodás az egy kicsit lassabban indul el, tehát mikor megkapok egy üzenetet arra, hogy úristen, letiltották a bankkártyámat, akkor érzelemmel fogok először reagálni, idő kell rá, hogy azt mondjam, hú, na, de nézzük már meg, biztos, hogy így van, meg tényleg az a bank írta, ahol én vagyok, tényleg olyan típusú bankkártyám van? Tehát először, hogy az érzelmek jönnek, és valahogy ezeket kell háttérbe szorítani ahhoz, hogy ne legyünk csalások áldozatai. Mikor kerülnek előtérbe az érzelmeink? Akkor, amikor valami hiányos információt kapunk, vagy kétértelmű információt kapunk. Itt például hiányos információra példa ez a hír, ugye október 1-től tilos lakóépületek elként dohányozni. Igen, de a hír nem tartalmazza azt, hogy ez nem Magyarországra igaz. Tehát itt már egy félinformációval van dolgunk, és akkor úgy reagálunk rá, hogy mint hogyha igaz lenne. Érzelmek esetében szintén fontos tényező, amikor döntési időkorlát van, tehát amikor sürgetnek minket. Tehát ezért van az, amikor valaki próbál rábeszélni minket valamire, akkor rövid határidőt szab, van rá 5 percet, gondolkod, hogy fantasztikus ajánlat, csak most, csak ma érvényes, dönts gyorsan. Tehát ilyenkor az érzelmekre próbálnak hatni, és azt megakadályozni, hogy átgondoljam racionálisan a dolgot. Tényleg jó az nekem? Tényleg érdemes ezzel foglalkozni? Tehát amikor az időkorlát van, időszorítása van, ilyenkor mindig az érzelmek jönnek előtérbe, tehát ez is egy jel egyébként az álhírekre és az átverésekre, hogy sürgetni próbál. Amikor korlátozott önkontrollunk van, tehát egyszerűen nincs elég erőforrásunk, agyi kapacitásunk, fáradtak vagyunk arra, hogy valamit végig gondoljunk, olyankor szintén az érzelmi döntések kerülnek előtérbe, mondjuk egy hosszú, stresszes munkahelyi nap után, nincs időm gondolkozni, most elénk kerülő hír, akkor ez most igaz, nem igaz, nézem a jeleket, álhírek, ne nézem a jeleket, akkor inkább elhiszem. Tehát, hogy ezekre nagyon-nagyon oda kell figyelni. Aztán, amikor valami túlságosan összetett információ van, tehát például mondjuk aszályos időjárás van, és nem vagyunk tisztában annak a légkörfizikai hátterével, vagy azzal, hogy mondjuk az, hogy felhő van az égen, nem jár együtt azzal, hogy abból biztos, hogy essen az eső, akkor azt fogjuk hinni, hogy na, akkor a jégkár elhárító miatt van asszály egész Közép-Európában, meg Nyugat-Európában, meg különböző vidékeken. Tehát, hogy ez is egy nagyon fontos tényező, hogy túl összetett információval nem tudunk megbirkózni, akkor ott is megint az érzelmekre hagyatkozunk. Tehát itt megint óvatosnak kell lennünk az ilyen esetekben. Amikor valami közeli fenyegetettség van, olyankor is az érzelmek előtorulnak. Erre tipikus példa az, hogy ugye
egy sötétkék autóból valaki tortával akarja a faluban a gyerekeket elrabolni, ez ugye a fekete furgon, fehér furgon visszatérő városi legendája, ilyenkor is rögtön, úristen, itt van a faluban a rém, itt garázdálkodik, olyankor megijedünk, előtérbe kerülnek az érzelmek, még akkor is, hogyha egyébként aztán utólag legtöbb esetben kiszokott derülni, ebből semmi nem igaz, hivatalos rendőrségi források eltűnt gyerekről se tudnak, tehát óvatosan kell kezelni ezeket a dolgokat, amikor látjuk, hogy eluralkodik rajtunk az érzelem. Ugyanez, amikor a velünk kapcsolatos ingereket, rólunk van ez szó, tehát nem csak fizikailag, hanem mennyire érint minket. Tehát itt például, hogyha olyan hírt látunk, hogy valami minket is érint, akkor hajlamosabbak vagyunk érzelmileg reagálni. Itt például ez az álhír arról szólt, hogy Novák Katalin azokat a fiatalokat szítta, a magyar fiatalokat, akik elhagyták az országot, és ilyen érzelmes reagálást adott rá egy olyan Facebookos ismerősöm, aki szintén országot elhagyó magyar fiatal. Tehát nála betalált ez az álhír, mert úgy érezte, hogy róla van szó, róla is van szó, róla szólt ez a hír. Tehát hogy amikor érzelmek vannak, érzelmi döntés van, akkor szembe kerül az észszerű döntéssel és mérlegeléssel. Tehát ilyenkor kevésbé gondolkodunk észszerűen, amikor úgy érezzük, hogy mi érintettek vagyunk. Amikor mi kevésbé, akkor azért jobban át tudjuk gondolni ezeket a dolgokat, de amikor mi benne vagyunk, akkor azért már nem annyira. Ugyanez igaz, amikor például az erőforrások igazságtalan elosztásáról szóló helyzetbe kerülünk, ez is tipikus álhír, hogy mennyi nyugdíjemelés, meg mennyi emelés a képviselőknek, ez egy nagyon populista dolog, de rengeteg ilyen álhír van, hogy na, a szegényeknek alig, a gazdagoknak meg minden. Én nem mondom, hogy ez a világ nem így működik, de ez konkrétan egy álhír volt, de ez beleillett ebbe a kategóriába, az igazságtalan kategóriába, és akkor megint érzelmekkel reagálunk rá, ahelyett, hogy megnéznénk, hogy tényleg ennyi, az tényleg annyi, kinek ennyi, kinek annyi, de erre már nem veszük a fáradtságot, csak azt látjuk, hogy megint egy igazságtalan dolog van, akkor higgyük el, akkor kommenteljünk, akkor szóljunk oda, érzelmekkel reagáljunk. Milyen jó tanácsokat tudok ezzel kapcsolatban mondani általánosságban, ami túlságosan felháborító, vagy túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, az nagyon sok esetben álhír. Tehát erre figyeljünk oda. Tehát amikor az érzelmeinket valami nagyon bekapcsolja, amikor nagyon feldühít valami, akkor azért gondolkodjunk el, vagy amikor valami túlságosan megható, akkor is gondolkodjunk. Tehát próbáljunk meg, ez a legnehezebb, próbáljunk meg elvonatkoztatni a saját előzetes előítéleteinktől, saját előzetes meggyőződéseinktől, és egy kicsit kívülállóként nézzük a dolgokat, egész másképpen fogjuk látni. Ez egyébként nagyon-nagyon nehéz, tehát ezt én maximálisan aláírom, de az álhírek készítői pont ezekre építenek, hogy pont azt mondják, amit mi hallani akarunk, és ami beleillik a mi előzetes képzeteinkbe, tehát amit elvárunk tőlük. Fontos, hogy a magyar nyelvű oldalak esetében, ami nem .hu-ra végződik, az nagyon sok esetben álhír oldal lehet, tehát erre figyeljünk oda. A betűről betűre kell a forrást ilyenkor leellenőrizni, illetve csak hivatalos forrásokból, csak megbízható médiumokból, mainstream médiumokból származó információknak higgyünk. Ezek lehetnek olyan pontok, amikbe kapaszkodni tudunk. Ezeket a forrásokat használtam fel a diasorhoz. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmét. A következő videókban pedig majd konkrét példákat is mutatok arra, hogy milyen jelei vannak az álhíreknek és az átveréseknek.